A Füleki Prokultúra Férfikar második alkalommal szervezte meg az Örökzöld Slágerek Fesztiválját, a Dalolj míg élsz elnevezésű nemzetközi kórus találkozót, melyen ismert slágerek csendültek fel új köntösben. A Fülek Püspöki Kultúrházban időutazás és jó hangulat várta az érdeklődőket. Dalolj míg élsz, rövid kis motto, az valamikor a kórus 1990-es éveiben röpít vissza. Akkor énekeltük Erkel Ferencnek egy dalos indulójának egy részlete ez. És azt gondoltuk, hogy méltó dolog föleveleníteni ezt az. Akkor ez egy énekkari mű volt, most pedig számunkra már egy pályakép, egy út, hogy daluljunk, míg élünk. És azt gondoltuk, hogy ehhez egy méltó környezetet biztosít, hogyha határon kívülről, határon belülről vendégül látunk kórusokat. Az est keretében fellépett a Lampart Budafok vegyeskar, az Ózdi Városi vegyeskar, a Rimaszombati Blahalújza vegyeskar és a Pelsőci Korona énekegyüttes. Mindegyikhez sok éves szoros kapcsolat fűzi a házigazda Prokultúra Füleki Férfikart. Budafokon volt a budafoki zománc edénygyár, később Lampart zománcipari művek, és Füleken volt a zománcgyár. Most a két zománcgyár ugye már munkakapcsolatban volt egymással, mind a kettőnek egy olyan kórusa volt, ami alapja volt az egésznek. A kapcsolat úgy jött, hogy miután hivatalos kapcsolat is volt a kettő között, hát az életre jött egy olyan, hogy a kórusok közti barátság is, hát akkor énekeljünk itt, énekeljünk ott, ugye, és akkor évek alatt énekeltünk itt is, sokat jártunk benne a zománcgyárba, Kultúrba, Vigadóba, Látkiba. A mi repertoárunk az nem egészen ilyen, úgyhogy inkább klasszikusokat, és most még az elmúlt években egyházi műveket tanultunk, mivel nálunk ott Magyarországon a fellépési lehetőség inkább templomokban volt, tehát nekünk olyan kórus műveket kellett tanulnunk. Most kezdünk egy kicsit világiasodni, hogy úgy mondjam, és majd az új kar nagyjal, hát más művészeti ágazatban is, vagy tehát énekelni fogunk más dalokat is. Az énekkarok a megszokottól eltérően nem kórusműveket adtak elő. Az örömzenélés jegyében klasszikus zeneművekkel, opera és operett részletekkel, örökzöld slágerekkel szórakoztatták a közönséget. Nem jellemző, hogy ilyesmit énekelnénk, bár tényleg nem zárkózunk el semmilyenféle stílustól. Most ezt is kipróbáltuk, és örültük az alkalomnak, hogy volt egy ilyen apropó, hogy egy kicsit ilyen irányban nyissunk. Tetszik a társaságnak, de alapvetően a klasszikusokat szoktuk előnybe részesíteni. A nemzetközi kórus találkozót hagyományteremtő szándékkal szervezték. Mindemellett szorgosan készülnek a Prokultúra Férfikar alapításának közelgő századik évforduló megünneplésére. A jövő év ennek jegyében telik. Fellépéssel, kórus találkozóval, könyvbemutatóval, központi ünnepséggel ünneplik a jeles jubileumot. Mindemellett várják a dalostársak jelentkezését, hogy a 100 éves kórus folytassa tovább a munkát.